Üdvözlünk mindenkit, a Webtrollz híreit hallják. Előre megfontolt szándékkal elkövetett webtalálkozó készülődik a horvátországi eszéken. Csatornánk hírszerzése alapján 2024. augusztus 24-én szombaton az előzőekhez hasonlóan készülékek, ruhák, likvidek és aromák kerülnek sorsolásra ingyenes és vásárláshoz kötött tombola formájában a Juicy Vapor shopjában, ahol csak bankkártyás fizetés lehetséges az ingyenes kóstolópulttól és ugyancsak ingyenes vízipépától pár lépésnyire. Lesznek továbbá meglepetés vendégek, akik jelenleg még anonimitásokat kérik. A helyszínről tudósít Fehér Tamás és a Webtrollz csapata. Ezek voltak legfontosabb híreink, bővebb információval hamarosan jelentkezünk, és a hírek megtalálhatók a leírás részben és a Vaporbook oldalunkon. Sziasztok!